A majális helyszíne már a déli órákban benépesült. Ismerős arcok, baráti készfogások, rég nem látott testvérek ölelése tette különlegessé az alkalmat az érsekújvári járás településén Poszbán. A legkisebbek gyermekprogramokon vehettek részt, volt kézműveskedés, éneklés és játék is. A felnőttek pedig az istentiszteletet követően közös ebédnél és a délutáni beszélgetések során oszthatták meg egymással élményeiket, gondolataikat és persze a hitüket is. A Basi Református Egyházmegyében a gyülekezeti élet szíve továbbra is a helyi templomokban és közösségi terekben működik, ahol rendszeres istentiszteletek, bibliaórák, ifjúsági találkozók, a roma és börtönmissziós tevékenységek töltik meg az ige hirdetésének és a közös imádságnak a pillanatait. 46 gyülekezetből álló megyéről beszélünk. A létszám bizony akár reménységre is adhatna okot, viszont szórványgyülekezetek többségéről van szó, és éppen ezért van nagyon nagy ereje, megtartó ereje, hitbeli és magyarság szempontjából is megtartó ereje az ilyen alkalmaknak, családi napoknak, vagy ahogy itt nálunk nevezzük a majálisnak, az egyházmegyei majálisnak. A szlovákiai református keresztény egyház jelenleg is szembesül azzal a problémával, hogy a fiatalok és a családok száma csökken, valamint a gyülekezetek létszáma fokozatosan fogy. Ez a tendencia különösen a kisebb településeken tapasztalható, ahol a lakosság előregedése és a migráció miatt egyre kevesebb marad a közösségben. Ennek ellenére az egyházak igyekeznek alkalmazkodni a modern kihívásokhoz, például ifjúsági programokat indítanak, valamint igyekeznek a fiatalokat a közösség tagjaivá tenni. A nap egyik fontos üzenete a diaszpóra gyülekezetek megmaradásának jelentősége volt. Ezek a sokszor kisebb, szórványban élő közösségek fáradhatatlanul őrzik a magyar nyelvet, kultúrát és a református hitet, és ezáltal a magyar identitást is. A majálisnak otthont adó Poszba, bár nyelvhatáron fekvő település, ennek ellenére gyülekezete erős hitben és nyelvben is. A közösség megmozgatására kicsit más színben mutassuk meg az egyházat, és összegyűjtsük ilyen formában is a testvéreket, a híveket, nem csak a templomban. Úgyhogy szabadabb, kötetlenebb, kicsit barátiasabb hangulatban tarthatjuk itt az egyházmegyei majálisunkat. Igyekszünk ezzel is nem csak a reformátusságot az előtérbe helyezni, hanem a magyarságot is. A nyelvi megőrzés támogatására és a fiatal generációk kulturális identitásának megerősítésére nagy hangsúlyt fektet az egyház a gyermeknevelés területén is. Ennek eredményeképpen a Kárpát-medencei óvodafejlesztési program keretében számos új óvoda és bölcsőde épült vagy korszerűsödött ebben a régióban is. A Basi Református Egyházmegye majálisa idén is megmutatta, hogy a közös hit, a magyar nyelv és a kultúra szeretete összeköti a gyülekezeteket, akkor is, ha sokszor távol élnek egymástól. A gyülekezetek száma, benne a barsiak több mint 45 gyülekezetével, a nyelv megőrzésére irányuló erőfeszítések, valamint az oktatási intézmények fejlesztése mind azt mutatják, hogy az egyház elkötelezett a közösség jövőjének biztosítása iránt. A nyelv és a hit közösségi összetartó ereje továbbra is alapvető elem marad a szlovákiai reformátusok mindennapjaiban.